Sziasztok! És akkor jöjjön a kutatási eredmény továbbiakban. Kérdezitek, nem, még mindig nem sikerült az összes adatbázist végigvizsgálnom, viszont tovább kell haladnom a harmadik tényezőre, amit ugye tisztáznom kell, mert így most konkrétan a második kutatási eredmény, amit közzétettem, az egy picikét félreértelmezhetőnek tűnhet, néhány információ, ami elhangzott benne, és szeretném ezt tisztázni, vagy pedig ugye a helyére rakni a harmadik pontot. Tehát eddig ugye kétdimenziósan vizsgáltuk a képleteket, kétdimenziósan vizsgáltuk az radix képletet, és ugye a harmadik pont, a bolygók általi behozott harmadik pontot szeretném tisztázni, amelyben ugye meglátjuk azokat az összefüggéseket, amelyeket szeretnék ugye elétek tárni. Fontos, igen, a továbbiakban is téves bolygó információkat adnak az asztrológusok, nem azért vannak az összekapcsoltságok, és fontos azt tisztázni, hogy mi az összekapcsoltságnak az alapja, a káldeusi rendszer hogyan működött, mi volt az alapja, és mi a matematikai megközelítése. Tehát a továbbiakban is egy rendszerről van szó, ahol viszonyítási alapok vannak, és minden egyes lehetséges viszonyítási alap szerepel a rendszerben, amely által, hogyha az egyiket viszonyítom a másikhoz, egyetlen egy helyzet sem fog kimaradni, és ezáltal konkrétan a rendszerben minden egyes pont vizsgálhatóvá és viszonyíthatóvá válik. Ugye, mint láttuk, 2D tekintetében ugye a viszonyítási alap viszonylag szűk, 3 ponttal, ugye ez a tér, be való áthelyezés már egy pontosabb információt ad, viszont itt feltűnik az, hogy nagyon nem mindegy, milyen szemszögből vizsgálom ugye a teljes rendszert. Míg a kétdimenzió esetén teljesen mindegy volt, hogy mely nézőpontból vizsgálom, úgy a 3 dimenzió esetében már nagyon nem mindegy a nézőpont, hogy honnan vizsgálom a rendszert, jó? Ez egy sajátossága ugye a 3 dimenziónak, és akkor van maga ugye a 4 dimenzió, ahol az időbeni eltérések lesznek vizsgálva. Én magam most a 4 dimenzióval nem szeretnék foglalkozni, úgy gondolom, hogy eléggé bonyolult, magát a 3 dimenziót sem tanítják az asztrológiai iskolákban, pedig kellene, hiszen a 3 dimenziós vizsgálódás adja az egésznek az alapját. Viszont én azt látom, hogy nagyon sok asztrológus nincsen tisztában vele, amikor azt hallom, hogy fogja és a 2. házat a Bika analógiával felelteti meg, és a Vénusszal felelteti meg, és nem tudja, hogy mi az összekapcsoltság, miért van ez a 3 pont megfeleltetve, miért a házhelyzet az alap, a viszonyítási alap, és aztán utána látok híresebb, elismertebb asztrológusoktól, hogy elkezdi a bolygónak a felszínét, a fiziológiai hatásait elemezgetni, és azt mondja, hogy hát ez analógiásan, szimbolikusan azért megegyeztethető, mert hát ilyen a felszíne, és stb. Na most ilyenkor mondom azt, hogy hatalmas problémák vannak az asztrológusok között, mert hogyha egy oktató ezt mondja, és ezt tanítja, és ezt adja át a jövő generációjának, és nem a valódi rendszernek a lényegét adja át, ami alapján ugye az azonosság kialakult, akkor itt a vészharangnak meg kell szólalnia. Nálam egyértelműen megszólalt, jó lenne, hogyha másoknál is megszólalna, ugyanis tévesek ezek az információk, mondtam, az asztrológia rendszer nem kitaláció, nem szinkronicitás, nem beleálmodom, nem ott kell lennie, hogyha én mit tudom én mivel rendelkezem, stb. Matematikai alapja van az egésznek, fizikai, geometriai alapjai vannak, és hogyha az a rendszerben nem rakható be, akkor egyértelmű, még ha valaki bele is akarja tuszkolni, az nem fogja ott megállni a helyét, és akkor most jöjjön egy olyan videó, ahol megdöntjük ezeket a bolygó szinkronicitási, azonossági dolgokat, tehát, hogy nem ez az alapja, nem azért az 1-es házhoz van a Mars megfeleltetve
mert olyan a felszíne, nem azért, mert olyan az időintervalluma, stb. Tehát itt a káldeusi rendszerrel is tisztában kell lenni, stb. De itt majd visszatérek valamire még. Jó, de térjünk vissza a kutatási anyagokhoz, mert azért nem fejeztem be. Tehát maga a kutatási anyag, amit én most megtettem a Lilith Chiron esetében, ugye egy teljesen leellenőrizhető adatbázisban kezdtem el vizsgálni a kétdimenziós ábrát, ami 3 dimenziónak feleltethető meg. Ebbe majd később megyek bele, hogy miért. A lényege az, hogy az eredményt kapom, és igazából ezt az eredményt már megkaptam, ha bár nem tudom, hogy és akkor mutatom, hogy mik, amik egyébként kétségessé válnának. Tehát ahol nagyon kevés a darabszám, például itt az 55-nél, egy nyilas Lilithnél és egy oroszlán Chironnál 55 darab képlet áll a rendelkezésemre. Ugye nem biztos, hogy minden házhelyzetben, illetve minden jegyhelyzetben meg lesz majd a hozzá csatolható analógia. Tehát itt okozhat egy kis problémát, ami ugye a rendszernek az alapja, hogy minden egyes pontot vizsgál. De most ez nem dől meg ezzel, tehát az asztrológia valóban minden egyes pontot használ, csak ugye az a jó, hogyha ez egy teljesen független adatbázisból vissza is tükröződik, hogy valóban a rendszerben minden egyes vizsgálati pontot van, és minden ember minden egyes lehetőségében képes önazonosan élni, és képes ugye érvényesülni a teljes közegben, stb. Ez azért fontos, mert egy egyensúlyra épülő folyamat van, mindenki részt vesz benne, és a halmazok egymásra gyakorolt hatásaival alakulnak ki ezek a folyamatok. Most, hogyha valaki nem képviselteti magát, akkor billen ez az egyensúly, és ugye instabilan kezd egymáshoz viszonyulni az egyik a másikhoz. Persze a teljesség azt adná, hogy több adatbázist kellene vizsgálni. Most nekem egyelőre ez van, ennek sem jutottam még a végére. Ez egy hosszú folyamat, viszont az már látható, hogy valóban minden egyes vizsgálati pont vizsgálva van, ugye az emberek populációjában, illetve az asztrológia rendszerben is. És akkor itt haladjunk tovább magába a 3 dimenzióba, hogyan lesznek az asztrológia képletben a bolygók hozzá kapcsolva, csatlakoztatva ugye az asztrológia rendszerhez, valójában mit jelent, és mit kell vizsgálnunk, mit látunk ebben a helyzetben. És akkor egy picikét ki fogok megint térni az érzelmi tengelyre, a 3 dimenziónál, mert itt ez már be fog kapcsolni, de még mindig el vagyok maradva sajnos a Lilith Éva tengely értelmezésével. Még előrejelzést is kellene tennem, hiszen a Merkur már retrográd mozgásából elindult, tehát sok-sok dolog van, amit kellene csinálni. Egyelőre haradok, és majd meglátjuk, hogy hogyan halad tovább az ütem, stb. Jó, itt hagytuk abba a legutóbbi videót, amikor a 2 dimenziós ábrákat néztük. Itt ugye a viszonyítási alap, teljesen mindegy, hogy milyen szemszögből nézem, mindegy, hogy a házhelyzetet viszonyítom a jegyhelyzethez, vagy a jegyhelyzetet a házhelyzethez, ugyanazt az analógiát fogom kapni, ugyanezt az ábrát, viszonyítási alapot fogom kapni, amelyek ugye érzékelhetőek. Ez azért van, mert maga a rendszer zárt, egy zárt, fix vizsgálati pont van, amelyben, mint mondtam, az összes lehetőség vizsgálva van. Jó, és mivel egy zárt rendszerben vizsgálunk, illetve viszonyítunk, így ugye nem jöhetnek be olyan variációk, amelyek ugye megbontanák ezt a rendszert.
Hogy miért nem tudják egyébként megmondani? Azért, mert a Földről viszonyítjuk a helyzetet, mindig a Földről fogjuk vizsgálni az aktuális dinamikai időpillanatot. Ez nem fog változni, amíg az ember a Földön él, onnantól kezdve mindig a házhelyzet lesz a viszonyítási alap, az lesz az az állandó, ami sosem fog változni. Az idő változni fog, a időintervallum változni fog, a benne végzett mozgás változni fog, viszont az nem fog változni, hogy az ember a Földön él. Persze, majd eljönnek azok az időintervallumok, amikor kimegyünk az űrbe, eljön az, amikor egy ember képes már egy másik bolygón élni, stb. De még nem tartunk itt, és amíg nem tartunk itt, és valaki nem találkozott ezzel, és nem akarja ezeket a folyamatokat áthelyezni, azaz a házhelyzetet már egy változóvá áthelyezni, addig ezek a nézőpontok állandóak lesznek, addig a pontig, amíg valaki ugye a házhelyzetet is ugye egy változónak fogja átrakni. A Földről nézzük ezeket az információkat, és egyébként nagyon sokáig a Földről fogjuk vizsgálni ezeket a dolgokat, mert amikor valaki már a Marson születik meg, az ő esetében a Marshoz fognak viszonyítani mindent, ott már a Mars-nap kölcsönhatás lesz a fontos, a Marsot ugye fogjuk viszonyítani a naphoz, a Mars holdjait fogjuk viszonyítani a Marshoz, illetve a holdat a naphoz, illetve a körülötte lévő naprendszerben lévő bolygókat fogjuk viszonyítani a Marshoz. Jó, tehát a viszonyítási alap mindig ott lesz, ahonnan indulok, ahonnan elhelyezkedem. Jó, a házhelyzeteket, hogyha megnézzük, akkor ennek függvényében, ugye a 30 fok ennek függvényében fog változni, hogy egy házhelyzetben ugye több jegyhelyzet is ki tud alakulni. Ez már annyira alap, hogy nem szeretnék végigmenni rajta, az is lehet, hogy az előző videóban már beszéltem róla, de nézzetek utána. Jó, tehát hogy hogyan alakulnak a házhelyzetek. Jó, tehát a lényege az, hogy a Földhöz viszonyítom, ez lesz az állandó, mert az emberi élet, a létezés, a lélek, a megnyilvánulás, a mozgás, a folyamatok, azok egyelőre a Földre korlátozódnak. Jó, és a Föld, ezért viszonyítjuk ugye a Földhöz. Jó, tehát látjuk ezeket a viszonyítási alapokat, ezek állandóak lesznek, mégpedig a házhelyzethez viszonyítva. Viszont ez ugye kétdimenziós állapot, mint mondtam, bárhonnan nézem, erről az oldalról vagy erről az oldalról ugyanazt az eredményt fogom kapni. Most lépjünk át a 3 dimenzióba. Mit látunk, amikor a 3 dimenzióba átlépünk, és hogyan tudjuk a rendszerbe bekapcsolni a bolygókat? Mik azok a bolygók, milyen analógiákat képviselnek, és hogyan tudjuk az azonosságokat a helyére rakni. Jó, tehát mutatom a bolygók függvény szerinti helyzetét, elhelyezkedését 3 dimenzióban. Tehát, hogyha innen vizsgálom, ahonnan látszódik a Z, az X és az Y tenge is, akkor a négyszögek, azok így helyezkednek el. Itt fontos kiemelnem, hogy ezek ideális helyzetek. Minden esetre látható az, hogyha térbe helyezem át, ugye a függvényt, amelyben azt látjuk, hogy ha kos házzal indulok el, akkor az 1-es házban a kos analógia fog érvényesülni, és a Mars fog érvényesülni, amely ugye térben fog kirajzolni a megfelelő fokokon egy, ha síkban, mindjárt nézem, a síkban szeretném, és akkor próbáljunk meg úgy mutatni, nem egyszerű ezt mozgatni, pillanat. Tehát így nézett ki kétdimenziósan, tehát ha síkban kezdem, akkor ugye az 1-es házban a kos analógia, 2-es házban a bika analógia, 3-as házban az ikrek analógia, 4-es házban ugye a rák analógia, és akkor ebbe raktam bele, és akkor próbálok fordítani a bolygó analógiákat. Jó, tehát itt látható, hogy nagyon nem mindegy, hogy kétdimenziósan nézem,
vagy háromdimenziósan nézem, és még az sem mindegy, hogy a 3 dimenzió tekintetében melyik pontról vizsgálom ugye az egész helyzetet. Ha ugye azt mondom, hogy a Földről tekintve az egész rendszer az a Földről tekintve látjuk így ugye ezeket a térszeretkéket, és akkor most térjünk át a 3-as összekapcsoltságra. Káldeusi rendszer hogyan alakult ki, mi az, amit ugye az emberek látnak, és mi az, amit az asztrológusok oktatnak. Ugye az asztrológusok mit oktatnak? Első ház, Mars. Miért? Mert a cselekvés, a Mars a mitikus mitológiában ugye ezekkel az információkkal köthető össze. Jó, tehát, hogy mit tanulunk, vagy mit tanítanak, ugye Mars, Árész, görög megfelelője, Mars a római neve, háborúisten, a harc és a katonai erények megszemélyisítője. Tehát, hogy ide raknak hozzá egy szimbolikát, megpróbálják valahogy egy azonosságot találni, aminek nincs értelme. Tehát nem ez kapcsolja össze a Marsot a bolygóval. Nem egy istenség, nem egy mitológiai szerepkör, nem. Ennek matematikai alapja van még mindig. Jó? Itt van ugye például Vénusz, Afrodité, és akkor itt van Hermész, görög megfelelőjében, rómaiban pedig ugye a Merkur. Jó, tehát, hogy nem ezek miatt, és nem a mitológia miatt olyan a dolog, mint amit ugye az asztrológusok ma jelenleg oktatnak, és nem is az, hogy például az Uránusz a francia forradalomnak az idejében jött elő, és ezért lett ugye az Uránusz, és akkor ebből lett egy analógia, és akkor a szinkronicitás, stb. Nem ezért került a 11-es házba az Uránusz. Jó, ez egy fontos dolog. Egyszerűen nem ezek voltak az indokok. Nézzük meg, mik a valódi indokok. Tehát mutatom a bolygók összekapcsoltságát és a káldeusi rendszert. Mit tudunk ugye a káldeusi rendszerről? A káldeusi bolygósorrend az ókori babiloni, görög, római asztrológiából származó rendszer, amely a bolygókat a Földtől való feltételezett távolságuk és keringési idejük szerint rendezi, a leglassabb mozgásútól a leggyorsabbak felé. Az 1-es ugye a Szaturnusz, Kronosz, 2-es Jupiter, Zeusz, 3-as Mars, Árész, 4-es Nap, Héliosz, Apollon, 5-ös Vénusz, Afrodité, Merkur, Hermész, 7-es Hold, Szeléné, Artemis. A logika a káldeusi sorrend geocentrikus világképből indult ki Föld középpontban. A sorrendet az égitestek látszólagos mozgási sebessége határozta meg, a Szaturnusz látszik a leglassabban mozogni az égen, a Hold a leggyorsabban. Ezt a rendszert használták a 7 nap elnevezésének is, azonban felmerül a kérdés, hogy ha a Hold a leggyorsabb, akkor miért nem az lett az 1-es háznak ugye az analógiája? Jó, tehát sok kérdés ilyenkor felmerül matematikailag, logikailag, hogyha a káldeusi rendszer a sorrendeket vizsgálta, és tök mindegy, hogyha a Szaturnusztól kezdte el, vagy ugye a leggyorsabbtól kezdte el, akkor miért nem látunk egy ilyen analógiát? Egyértelmű, mert nem ez volt a logika mögött. Nem ezért nevezték el így a bolygókat, és nem ezért történtek az összeegyeztetések, és nem ezért történt az összefüggés. Látjuk azt, hogy többféleképpen próbálták magyarázni, és a mai korig ezeket a mítikus, mitológiai, illetve szubjektív látásmódokat próbálják ugye belehelyezni ezekbe az információkba. De ahogy az előbb mutattam, a 3D esetében már nagyon nem mindegy, hogy honnan vizsgáljuk a rendszert. Nagyon nem mindegy, hogy mit látunk, és mit látunk az egész rendszerből. Jó? Tehát egy nézőponttal nem fogjuk meglátni a teljes rendszert. Több nézőpontból kell vizsgálnunk annak érdekében, hogy a teljes rendszert meglássuk. És igen, itt jön a 3 pont nézőpontja. Na de most mit látunk egy asztrológiai radix értelmezésnél? Vizsgáljuk a házat, vizsgáljuk a jegyhelyzetet, vizsgáljuk a bolygóhelyzetet. Oké, csak a bolygóhelyzetet rossz analógiákkal kapcsoljuk vissza a házhelyzethez, illetve a jegyhelyzethez. És ezáltal téves információkat kap az asztrológus. Tehát ez így nem jó.
És akkor mutatom itt ugye a valódi bolygó összekapcsoltsága a házrendszerekkel. Most, hogy láttuk, hogy a káldeusi rendszerben bármely magyarázatot keresünk, nem kapjuk meg az információt, amely ugye valóban megadná azt az információt, hogy miért kerültek azok a bolygók ahhoz a házrendszerhez. Nem azért, mert a bolygó felszíne olyan, nem azért, mert az időciklusa olyan, nem azért, mert, és tök mindegy, hogy mit fogsz majd felsorakoztatni, hogy a francia forradalom, vagy a mit tudom én mi, akkor abban az idős sávban történt meg, vagy akkor fedezték fel a naprendszerbe, ezért a szinkronicitás törvényének köszönhetően rakjuk be. Nem ezért történt a bolygók besorolása. Nézzük egyébként a logikát, amelyet tovább viszünk a 2 dimenzióból a 3 dimenzióba. Tehát a 2 dimenziónál láttuk a viszonyítási alapokat, láttuk azokat a besorolásokat, hogy 2 házhelyzet, hogyha egymáshoz közel van, energia befektetés tekintetében viszonylag közel vannak egymáshoz. Na most, hogyha olyan házhelyzeteket alakítunk ki, amelyek egyenlő távolságra vannak, és ugyanannyi energia befektetést kell belerakniuk a folyamatba, akkor ki tudjuk mondani az egyenlőséget? Igen. Ebben az esetben fogjuk kimondani az egyenlőséget, ha hiszed, ha nem, bizony, ez áll a bolygók sorrendje mögött. Magát a 2 dimenziós folyamatot viszem át egy 3 dimenziós folyamatba, és megvan az összekapcsoltság, mégpedig az energia kapcsolat, az energia befektetés, a kapcsolat, amely a bolygók, a házhelyzet között alakul ki, illetve a jegyhelyzet és a bolygók között alakul ki. Tehát energia, kapcsolati egyezőség van. Főleg azért, mert ugye, hogyha nézzünk egy testet, mi határoz meg fizikailag, hogyha leírjuk, egy testet a térben, ugye kell, hogy honnan viszonyítom, a tér fogja meghatározni, az idő fogja meghatározni, és a mozgása fogja meghatározni. Az asztrológiában is 3 tényezőről van szó, a házhelyzet, amely ugye a teret fogja meghatározni, amelyben vizsgálom az egyedet, aztán ugye ott lesz az időintervalluma, ezt a jegyhelyzet fogja meghatározni, abban a napív ciklusban, amíg a nap ugye halad az égi pályáján, milyen megtapasztalási folyamatok tudnak létrejönni, majd pedig ugye a mozgást a bolygók fogják meghatározni. Én úgy gondolom, hogy maga a 3 dimenzió felfogása sem egyszerű, főleg azért nem, mert az asztrológiai iskolákban nem is tanítják, nem is mutatják ezeket az összefüggéseket. És hogy milyen összefüggéseket? Először is a 2 dimenzióban az energia kapcsolatokat vizsgáltuk. Itt a 3. dimenzióban a bolygók energia kapcsolat tekintetében fognak egymáshoz kapcsolódni. És fontos, nem szögkapcsolat alapján, hanem a házhelyzetük alapján. Jó? És itt fogjuk azt látni, és ezt még nem jöttem rá, hogy miért itt van a törés, és miért innen kezdődik ugye az osztás, mert hogyha megnézzük ezt az ábrát, akkor itt most ugye, ha Kos aszcendenssel kezdünk, akkor ugye a Mars kerül az 1-es házba, és a nyári napi egyenlőség az valójában ugye a hold kezdetekor indul el, ennek ellenére a radix ábrát nem a IC-MC-nél vágjuk ketté, hanem a hold és a nap között. És akkor innen jön a jegyhelyzeti analógiás egyességek, hogy ahogy a káldeusi rendszerben a holdat és a napot kezdték ugye először vizsgálni. Tehát az ember, amit először meglátott, az a nap volt, és ugye a hold, aki a másik fényforrásunk volt, igen, közvetetten
Jó, tehát ugye a napról visszatükröződő fény. Jó, de annak idején ugye a hold volt a másik fényforrás, és ezért ugye a nap-hold párosát rakták be, helyezték be. A nap ugye az 5-ös házzal került analógiába, a hold pedig a 4-es házzal került analógiába. Itt történt ugye egy váltás, és egymással melletti helyzetekbe kezdték ugye az azonosságokat feltüntetni. Mutatom. Tehát itt van a hold, illetve a nap. A Merkur került ugye a leggyorsabb a hold közelébe, a Keiront pirosan írta szándékosan, mert ez még nem a régi keldeusi rendszerben, ugye itt ugyanúgy Merkur kerül bele. Jó, tehát, hogy ezért van a szűz analógiában a Merkur, mert konkrétan, hogyha egyenlően akarom felosztani az egészet, akkor ebből az oldalról is ugyanannyi energiát kell belefektetni, és a másik oldalról is ugyanannyi energiát kell befektetni, hogy a viszonyítási alaphoz képest ugye ugyanazt az eredményt érjem el. Jó, haladunk tovább. Ugye a 2-es ház analógiája a Vénusz, a mérleg analógia szintén a keldeusi rendszerben a Vénusz analógiát kapja. Én most itt a Junót írtam be. Ezek még egyébként kérdőjelesek az én számomra is, de már fontos, hogy megvan az indoka, hogy miért helyeztem bele a rendszerbe. És akkor haladunk tovább, szintén hold nap viszonyítási alap, az egyik oldalt ugye a Mars van, a másik oldalon a Plutó-Mars, ugye a Plutó 8-as házzal analógia, de még a modern asztrológia is még elég sokszor felhozza a Mars összekapcsoltságát. Egyszerűen azért, mert erről az oldalról is ugyanannyi energiát kell befektetni, arról az oldalról is ugyanannyi energiát kell befektetni, hogy a kölcsönhatás létre tudjon jönni, azaz a mozgás, a viszonyítási alap létre tudjon jönni. Jó, és akkor haladunk tovább. Itt a 9-es ház, illetve a 12-es van ugye azonosságban. Régen a Jupiter volt ugye a halak analógiája, és a nyilas megmaradt ugye a Jupiter analógiában, és ugye megkapta a halak analógia Neptunuszt is, de valójában Jupiter páros lett itt felosztva, és akkor itt jön a maradék a Szaturnusz, ugye a Bak analógiában és a vízöntőben, itt még egyébként a vízöntő analógia szintén őrzi, ugye a szaturnuszi energiát. Jó, tehát, hogy maga a párosítások, az analógiák, az azonosulások az energia befektetés alapján alakult ki, nem azért, mert Mars az Árész, nem azért, mert Vénusz Afrodité, és azért, mert a bolygónak ilyen adottságai vannak, fenotípusos hasonlóságai, és szimbolikusan a fenotípusos hasonlóságot össze tudom rakni egy fenotípusos hasonlósággal. Jó, tehát, hogy ezt felejtsük el. Nincs szinkronicitás. Ez egyszerű energia megmaradás törvénye, egyszerű energia kölcsönhatás, amelynek ez az indoka, egymással párhuzamos házak egyenlőek. Ennyi az egésznek a lényege. Jó, és ezért nem mindegy, hogy a rendszerben milyen bolygókat fogok összekapcsolni ahhoz a házhoz. Nézzünk egy kicsikét összetettebben, hogy akkor hogyan tudjuk mégis csoportosítani, mert annak ellenére, hogy nem én voltam, aki a holdat és a napot hozta, de valóban ez határozza meg ugye az életünket, a hold, a nap és a föld. Ez a 3 pont határozza meg az életünket. Ha nem lenne nap, akkor összeomlana a rendszer. Ha nem lenne föld, akkor összeomlana a rendszer. Ha nem lenne hold, akkor összeomlana a rendszer a mi tekintetünkből. Jó? Tehát az emberi élet tekintetéből. Valószínű, hogyha itt egy másik dinamikai összefüggés lenne, és lenne ugyanebben a tömegvonzásban, vagy helyzetben egy teljesen független bolygó, a naprendszer akkor is működne, de az emberi élet ugye nem tudott volna kialakulni. Jó? Tehát nagyon fontos, hogy ez a 3 pont elengedhetetlen az emberi élet kialakulása tekintetében. A föld, a hold és a nap. Ezért a viszonyítási alapok, a 3 pont elkerülhetetlen lesz.
Jó, hogyha a 3 pontot nézem, akkor látjuk azt, hogy ha a nap pályáján kezdek el ugye haladni, akkor általában a fenotípusos megjelenéseket fogom felsorakoztatni mögötte. Tehát a nap mögé be tudom sorakoztatni a Merkurt, a Merkur mögé a Vénuszt, a Vénusz mögé a Marsot, a Mars mögé a Jupitert és a Szaturnuszt. Ezek mind fenotípusos meghatározások. Ennek a lényege az, hogy ketté kellene választani, ahogyan ketté választottuk a káldeusi rendszert, ugye a nappalra és a holdra. Tehát, hogy itt próbáltam találni egy olyan logikai összeférhetőséget, hogy mikor fogok tudni különböző jelentéstartalmú bolygókat egymáshoz kapcsolni, amikor azt látom, hogy ugyan ahhoz a cél eléréséhez ugyan akkora energia befektetésre van szüksége az embernek. És itt az energia befektetést fogom vizsgálni. Az egyik oldal az lesz, hogy a környezet látja is, illetve ha valóban megtörténnek ezek a folyamatok, akkor valóban meg is kapja ezeket a folyamatokat. De mint tudjuk jól, vannak rejtett dolgok, és a holddal ezek az információk lesznek analógiában. Vagy pedig itt kell majd ugye a következő nézőpontokat vizsgálni, hogy a nap és a hold valóban egyenlő arányban határozza meg az ember személyiségét. Egy Merkur és egy Keiron valóban egyenlően határozza meg egy ember személyiségét. Vénusz Juno esetében szintén egyenlően történik meg az energia befektetés annak érdekében, hogy az ember egyensúlyozni tudjon. Mars Plutó esetében szintén az egyensúly, az egyezőség megvan-e egy képletben. Jupiter, Neptunusz esetében, Szaturnusz, Uránusz esetében is. Ez további kutatási folyamatokat venne igénybe. Ezt én még nem tudom 100%-osan kijelenteni, hogy a Keiron és a Juno valóban ugye ebbe a rendszerbe való, viszont azt már egyértelműen ki tudom jelenteni, hogy azonosság tekintetében a Mars-Plutó nagy valószínűséggel egyezőséget fog mutatni. Ezeket majd a továbbiakban, ugye a kísérletek folyamán, amikor egy embernek az életeseményeit vizsgáljuk, és abban az életeseményben látjuk azt, hogyha az egyik oldal el van billenve, akkor a másik tudja egyensúlyozni az egész helyzetet. Hogyha az egyikbe rak energiafolyamatot, a másik képes-e ugye nullás energia befektetéssel is működni és együtt működni az ember. Ezek személyiség jellemzések lesznek, viselkedési minták, stb. És a legjelentőség teljesebben ugye azokon a pontokon fognak ugye megmutatkozni, amikor fizikálisan például egy Mars pont az aszcendenssel fizikálisan meg is jelenik ugye egy személyiség esetében, egy viselkedési mintában, egy működési folyamatban, stb. Jó, hát igen, még az előzővel sem vagyok kész, úgyhogy ezt a továbbiakban úgymond talomba rakom. Ha valakinek vannak már kutatási eredményei, és ezt a káldeusi rendszert egyértelműen tudja bebizonyítani, akkor az jó, mert akkor nekem ezt már nem kell, viszont látható az, amit egyébként viszont nem oktatnak az asztrológiai iskolákban, hogy mi az energia befektetés azonossága a bolygó tekintetében, a 3-as pont tekintetében. Jó, tehát nem azért van ott a Vénusz a 2. házban, mert Afrodité egy gyönyörű szép nő volt, mert Vénusz egy gyönyörű szép nő, és ő a bika analógiával egyeztethető. Nem, azért, mert a hold és a napnál szétválasztjuk a radixábrát, és szépen egyezőségi sorrendben feleltetjük meg a bolygókat egymásnak. És mivel a káldeusi rendszerben még a Szaturnuszig látták ugye a bolygókat, ezért ugye ennek megfelelően szépen fel is osztották a rendszert, amelyet szerettek volna ugye befixálni, de mi látjuk azt, hogy ebben a rendszerben sokkal több tényező van a naprendszerben, és fontos a naprendszerben,
amelyet tudunk ugye viszonyítani a naphoz viszonyítva, és ezáltal ugye ezeket a pontokat ki tudjuk egészíteni, de ugye kutatási eredménnyel vissza kellene igazolni ezeket az információkat. Tehát az is lehet, hogy a Merkur ellentéte nem a Chiron lesz, az is lehet, hogy a Vénusznak az ellentéte nem a Juno lesz, ha látjuk ugye az én-te viszonyát, ugye az én örömforrás, Juno ugye a házasság, Chiron ugye az egészséggel, a testtel, a munkával rakható össze, a gyermekkori sérüléstől kezdve, stb. És hogyha fel akarom állítani, ugye mondjuk úgy, hogy a hipotézisemet, és akkor megmutatom magát a hipotézis felállításomban az egyik oldal a fenotípusos fizikai megnyilvánulás lesz, míg a másik esetben a hold analógiában a tudatalatti réteg a másokhoz való viszonyítási alapja, azaz a genotípusos meghatározás fog ugye érvényesülni. Tehát maga a Chiron tekintetében, illetve a hold-föld viszonyához, ha az érzelmi tengelyt vizsgálom, akkor ugye a miérteket fogom látni, a valódi indító folyamatokat, a valódi genetikai folyamatokat, amelyek el tudnak indulni. Ugye fenotípusosan teljesen más látok, mint ami ugye genotípusosan történik. Egy genotípus variáció több fenotípust tud kialakítani. Jó? Tehát ez egy nagyon fontos dolog. Tehát a fenotípus oldaláról nem fogom tudni a genotípust meghatározni. Csak a genotípus alapján fogom meghatározni a fenotípusos jellemzőket. Tehát nem a fizikai fenotípusos jellemzőkből kell megállapítani magát az asztrológiai képletet, a viselkedési mintát, illetve a teljes radix képletet. Mindig genotípusosan vizsgáljuk ezeket a helyzeteket. Jó? És ez nem csak a biológiában adott, nem csak a természettudományokban, nem csak a genetikában, hanem bizony ebben a helyzetben is abszolút adott, hogy van egy genotípus és van egy fenotípus, amely ugye teljesen más vagy hasonló azonosságokat alakíthat ki több ember esetében. Jó? Amit viszont muszáj, hogy a rejtett tudatalatti rétegekben, illetve a belső folyamatokban megpróbáljunk megkülönböztetni, illetve különböztessünk is meg ennek érdekében. Jó, és akkor az én hipotézisem az, hogy azért kerül bele a Chiron és a Juno ugye ezekbe a folyamatokba, mert mind az összes esetben ugye a tudatalatti réteg dolgoz. Tehát a hold esetében ez elfogadott, hogy az érzelmek, az érzelmi folyamatok, azok ugye rejtetten működnek. A Chiron esetében szintén rejtetten működik az érzelmi sérülés. Magát az érzelmi sérülést sokszor nem is látjuk, viszont fenotípusosan látunk ugye egy viselkedési mintát. És mondjuk egy önbizalomhiány és egy folyamatosan mondjuk, tehát egy bika Chiron és egy oroszlán Chiron fenotípusos megvalósulása lehet hasonló. Ugyanúgy ugye az önértékelésre vezethetjük vissza, de nem ugyanaz az ok fogja kialakítani azt a problémát, és a környezet nem fogja tudni ugyanazon struktúra szerint elhárítani a problémát, és az energia áramlást kiegyenlíteni. Juno esetében itt szintén ugye egy rejtett dolog van, mégpedig a társ érzelmi állapota, ugyanis önmagam képviselése ugye egy párkapcsolatban teljesen függ attól, hogy a társam milyen érzelmi állapotban, milyen viszonyban van, stb. Tehát függök a másiktól, szintén van egy rejtett aspektusa. Ebben még annyira nem vagyok egyébként biztos a Junóban, a Chironban már nagyobb százalék. A 7-es ház esetében nem találtam még egyébként olyan analógiát, amit hozzá tudnék kapcsolni, főleg a házas házhoz, illetve ami a Vénusszal tud azonosságot kialakítani. Tehát mind a két esetben egy érzelmi faktort próbálok keresni. A Vénusz ugye valamilyen tekintetben egy örömforrás,
a Juno is egy örömforrás, tehát hogy ez még további kísérleteket igényel. Én ezt most pirossal írtam be, hipotézis, maradjon mindenkinek a fejében, hogy ez nem egy állandó, ezt még vizsgálni kell, hogy valóban oda helyezhető-e. Jó, Plutó esetében abszolút rejtett információk vannak a viselkedés tekintetében, és mivel ugye a kettőnek teljesen más az idő intervalluma, így ugye a Plutó esetében már nem személyes cselekvési kapcsolódások vannak, hanem társadalmi jellegű kapcsolódások, azaz rejtetten a cselekvés mögött ott van, hogy milyen környezetben tudok cselekedni, mik azok, amiket meg tudok tenni abban a helyzetben, a többiekhez viszonyítottan, stb. Neptunusz tekintetében szintén hogyan látom, hogyan tudom tágítani a teremet, mi az, amihez tudom viszonyítani, mi az a populációs réteg, amihez tudok viszonyítani. És itt jön a pszichológiának egyébként az a hátulütője, amiről beszélek, hogy annak ellenére, hogy a pszichológusok populációs rátákban, vizsgálatokban megpróbálják ugye behatárolni az összes viselkedési mintát, csak az aktuális populációs rétegre tudják vizsgálni. Nem az összes variációra, nem úgy, mint az asztrológia rendszerben, ahol tényleg minden egyes térhalmaz, vagy pedig nézőpont le van fedve, hanem az aktuális populáció tekintetében. És hogyha az aktuális populációban vannak olyan emberek, vagy nincsenek olyan emberek, akik a teljes réteget lefednék, akkor ettől függetlenül a nézőpont tud változni. Tehát 3 dimenzióban létező folyamatok bizony torzulhatnak attól függően, hogy milyen viszonyítási alaphoz nézem ugye a viszonyítást, jó? Tehát, hogy itt szintén ugye tágításról van szó. Szaturnusz-Uránusz tekintetében szintén van ugye egy kapcsoltság, a Szaturnusz tekintetében ugye egy rendszert látok, az Uránusz tekintetében a rendszert bontom, vagy pedig keresem benne azokat a nézőpontokat, amellyel ugye egy másfajta, egy fejlettebb rendszert tudok létrehozni, mégpedig azért, mert újabb nézőpontokkal egy újabb rendszert tudok létrehozni. Tehát itt nem arról van szó, hogy felborítom az eredeti rendszert, hanem arról van szó, hogy azt a rendszert több nézőpontból vizsgálva ugyanazt a rendszert fogom megkapni. Ha több nézőpontból vizsgálva nem ugyanazt a rendszert kapom meg, akkor javítanom kell rajta. Ha több nézőpontból ugyanazt az eredményt fogom kapni, akkor itt ugyanúgy egy struktúráról van szó. Tehát, hogy ezek az analógiák vannak mögötte, nem az, hogy akkor felborítok mindent, meg mit tudom én, tehát annyiféle analógiát, illetve szimbolikát láttam már az Uránusz tekintetében, hogy egyszerűen borzalom. Tehát nem ez az indoka az Uránusznak, nem ezért kapcsoljuk a vízöntőhez, tehát, hogy az Uránusz tekintetében abszolút egy több nézőpontból megközelített, strukturális folyamatról van szó, amelyben a struktúra megmarad, ugyanúgy csak több nézőpontból vizsgáljuk, és hogyha abból a több nézőpontból nem ugyanazt az eredményt fogom kapni, akkor meg kell újítani, stb. Jó? De nem megyek bele ezekbe az analógiákba, mert az analógiák végül is azért születtek meg, hogy az emberek be tudják fogadni. Ha te belegondolsz, végigvittelek volna matematikailag ugye ezen a teljes dolgon, be tudtad volna fogadni? Az emberek többsége le tudja azt vezetni, hogy az energia megmaradás, a házhelyzetek páros megvalósulása tekintetében kapcsolható össze? Nem. Egyértelműen könnyebben meg fogod jegyezni ezt az analógiát, amit az asztrológusok a mai napig ugye alkalmaznak. Vénusz egyenlő a 2-essel, a 2-es egyenlő ugye a bikával, és akkor ezt így bemagoltatják, és akkor bemagoltatnak hozzá analóg párokat, meg szimbolikákat, de valójában nem ezért van az egyezőség, nem azért, mert az szép, meg örömforrás, meg birtoklás, meg stb., meg a tavasznak ugye a második fázisa, és ott meg a virágzás van, meg a stb. Nem ez az indoka. Ezzel csak
a tudattalan rétegedbe próbálják az információkat beleadni. De ha valódi alapját nem érted, akkor elkezdesz halucinálni, úgymond, szinkronicitásba menni, és ilyen téves információkat képezni, és akkor ilyenkor van az, hogy hát vannak az állócsillagok is, és az 5. dimenzió, és az állócsillagokat, hogyha behelyezzük ide, akkor a szinkronicitást, és akkor az oda, és nem. Nagyon fontos, nem. Mindennek megvan a matematikai alapja, ezt most végigvittük, ez volt a matematikai alapja a bolygók tekintetében. Tehát nem azért, mert a Vénusz olyan bolygó felszínnel rendelkezik, hanem azért, mert az energia kiegyenlítés tekintetében így tud ugyanakkora energia befektetéssel megvalósulni az a pár. Jó? Tehát, hogy ezt lássuk meg, ez kapcsolja össze a ház és a jegyhelyzet analógiát, és így egy 3-as összekapcsoltság lesz, amely valóban létrehozza azt a matematikai képletet, hogy az 1-es ház egyenlő a Marssal, a Mars egyenlő a Kos analógiával, és ezáltal tudjuk ezeket a térvizsgálati információkat vizsgálni, és egymáshoz viszonyítani, hogy ugye a Kos analógiát, a Bikát, a Vénuszt hogyan tudom viszonyítani ugye a Marshoz. Jó, tehát, hogy itt fontos, hogy a Vénuszt el tudom kezdeni összehasonlítani, viszonyítani a Marshoz, és stb. Az összes többihez, és a viszonyítási alapok tekintetében értékeket fogok kapni. És akkor itt jön az egyébként, amit szoktunk látni, hogyha egy 3-dimenziós területet vizsgálunk egy 3-dimenziós területhez, akkor megkapjuk a 4. dimenziót. Ugyanez a helyzet egyébként, hogyha 2-dimenziós területet vizsgáltam a 2-dimenziós területhez, akkor kaptam meg ugye a 3. dimenziót, amit ugye bele kellett helyeznem, ugye a 2. dimenzióba, hogy pontosítani tudjam az egésznek a halmazállapotát. Tehát amit látok egyébként az asztrológiai kutatásokban, amit a 2-esben már elmondtam, hogy a 2 dimenzióban visszajönnek ugye azok a minták, amelyek vizsgálhatóak, de azért, mert 2 dimenzióban vizsgáltam. Ha elkezdem 3 dimenzióban vizsgálni, akkor pedig egy másik mintát fogok kapni, de ugyanúgy, ahogy ugye a Kos esetében végigmentem a 2 dimenzión, ugyanígy végig fogok tudni menni, ugye a Kos AC, Mars és az 1-es ház tekintetében szintén ezeket az eltolt ábrákat fogom látni, csak ugye térben fogom ezeket már megkapni, és így fogom tudni ugye egymáshoz helyezni, és látom azt ismét, amelyet be fog bizonyosodni, hogy a térszeretnek ismét az összes szegmensét tudom vizsgálni, azaz az asztrológiai rendszerrel meg tudom határozni azt, hogy viszonyítottan a Földhöz, viszonyítottan az idősávhoz, és viszonyítottan a mozgáshoz, hol helyezkedik el beli. Az egyik térbeli helyzetet fogom tudni vizsgálni a másik térbeli helyzethez. És itt jön majd egyébként az asztrológiának már a tér-időbeli összehasonlítottsága, és ebből fogunk tudni már majd egy 4. dimenziót létrehozni, amikor az emberek kölcsönhatással vannak egymásra az időben, és az idő intervallumban az emberek közössége mit fog tudni létrehozni már ugye teljes társadalmi normarendszerben egymáshoz viszonyítottan. Jó, tehát hogy ott már nem is feltétlen ugye egy embert fogunk önmagában vizsgálni, hanem több ember viszonya, energiája, amit létrehoznak, mert itt ugye mindenféleképpen energiakapcsolat lesz, a sok ember energia kapcsolata milyen változást fog létrehozni az idő intervallumában, milyen mozgás fog létrejönni ebben az idő intervallumban, stb. Ebben már nem szeretnék belemenni. És mivel, hogy már 59 percnél járok, és nagyjából ezt szerettem volna elmondani, mégpedig azt,
hogy a vizsgálat tekintetében a bolygók hogyan fognak bekapcsolódni egy radix ábrába. A vizsgálat tekintetében, ugye itt most még csak kétdimenziósan vizsgáltam, de majd ugye át fogok térni a harmadik dimenzióra, és akkor még egy apró dolog, amit szeretnék elmondani, már majd előkészítve az érzelmi tengelynek ugye a kutatását, mégpedig a fontos pontok, amiről beszéltem már, tehát hogy a nap-hold viszonyát vizsgálom, ezek a hold csomópontok, amely az egyenlítő fölött, illetve alatt lévő hold csomópontokat az ekliptikára helyezi be, és ennek függvényében szintén a jegyhelyzetekbe helyezi be, az asztrológiai képletben ugye a születések időintervallumát, akkor van a Föld-Hold viszonya, ez az, amiről én beszélek, ez az érzelmi tengely, ami szintén ugye a gyújtópontok alapján határozza meg a genetikát, tehát az első a fenotípusos meghatározás volt, a második ugye a genotípusos meghatározás, majd pedig ugye a Föld-Nap viszonya, ez maga a házhelyzet, a házrendszer, az asztrológiai rendszer, amiben belehelyeztem mindent. Tehát ez az a fix viszony, amiben igazából vizsgálom, és az asztrológia rendszere a Föld-Nap viszonyát vizsgálja. Jó, tehát ez az a három pont, amelyet, hogyha vizsgálok, a mi életünkben, a mi általunk felfogott rendszerben, a 3 dimenzióban, ezek a nézőpontok kiemelkedően fontosak lesznek. Aztán majd, ha valaki már nem a naphoz viszonyítja a dolgokat, hanem egy galaktikus rendszerhez, amikor már valaki annyira távolról vizsgálja ezeket a helyzeteket, hogy űrhajóval utazik, és nem tudom én milyen nézőpontokat fog látni, stb. Akkor már más viszonyítási alapok lesznek, hát nem tudom, hogy ez hogyan fog működni, de most jelenleg a Földről tekintve, a naprendszerben ezek az összes vizsgálati információk, összes vizsgálható lehetőség, amelyben be tudjuk rakni az összes variációt, mérni tudjuk egymáshoz, és vizsgálni tudjuk a rendszerben. Jó, és akkor itt jön majd ugye a Föld-Hold viszonya, amely a gyújtóponttal az érzelmi tengelyt fogja kihozni, és hogy ez hogyan viszonyul, ugye a radix képletben milyen jelentéseik vannak, a felszálló-leszálló holdcsomópontban milyen jelentések vannak, és a fenotípusos, genotípusos megjelenések milyen viselkedési mintákban fognak tükröződni. Jó, tehát, hogy ez a 3 kutatási anyag abszolút egymásba fért, és fontos volt az, hogy az asztrológia alapjait megértsük matematikailag, energiakölcsönhatás tekintetében, illetve logikailag, hogy ne a szinkronicitáshoz menjünk vissza, ne a téveszmékhez, ne azokhoz a viszonyítási alapokhoz, amelyek téves információkat fognak visszaadni. Több nézőpontból vizsgálva, és ha valaki azt mondja, hogy hát vizsgáljuk több nézőpontból, nézzük a jegyhelyzetet, a bolygót, meg nézzük ugye a házhelyzetet, az még nem fogja megadni, hogyha egy téves információ alapján kapcsoltuk össze ugye az információkat. Jó, tehát, hogy ez az alapja, ennek megfelelően kell a struktúrában észrevenni ezeket a nézőpontokat, és ennek függvényében vizsgáljuk a képletet. És ez alapján tudjuk azt mondani, hogy ebben a téridőintervallumban minden egyes lehetőséget így fogunk tudni vizsgálni a képletben. És akkor nem lesz félreértés, hogy miért determináljuk ugye az embert. Nem szabad téridőben az idő intervalluma nélkül vizsgálni az embert, mert úgy determinisztikus lesz. Ha csak egy nézőpontból nézem a dolgot, akkor igen, valóban determinisztikus lesz. 3D esetében minimum 2 nézőpontról kell vizsgálni, de a legjobb, hogyha 3 nézőpontot tudok vizsgálni, és a 3 nézőpontot viszonyítom ugye ahhoz a helyzethez. Jó?
Ennyi lettem volna, köszönöm szépen a figyelmedet, találkozunk majd egy következő alkalommal. Ha szerencsém van, lesz egy tranzit előrejelzést fogok még ugye adni, mert ugye a Merkur is váltott, illetve az érzelmi tengely is visszalépett a Skorpió-Bika analógiába, és vannak olyan információk, amelyek a telihold után ugye képződnek, amelyekre érdemes ugye nézni, és a viselkedési minták tekintetében érdemes ugye genotípusosan beazonosítani azokat a folyamatokat, amelyek fenotípusosan megjelennek az életünkben, illetve a környezetben, amelyek jelentkeznek. Jó, köszönöm szépen még egyszer a figyelmedet, találkozunk majd egy következő alkalommal. Szia!